Meséljen egy kicsit a családjáról, illetve meséljen magáról. Egy rövid bemutatkozást. Tóth Ferencné, Stark-Mágia Erzsébet vagyok. Egyszem lány vagyok. Én az apukámhoz nagyon-nagyon kötöttem világéletembe. Ő mesélt nekem nagyon sokat, meg ő tanított meg arra, hogy olvassak. Nagyon-nagyon sokat olvastam, szeretek is mai napig. Igaz, hogy most már nem tudok annyira koncentrálni egy könyvre, vagy valami, ezért inkább rejtvényt fejtek, de nagyon sokat. Értem. És az ön édesapja, ő banki dolgozó Banki dolgozó volt, igen, pénztáros volt gyakorlatilag, illetve a szakmája a szabó volt. És még tudomásom szerint a 35-36-ba akkor került ő a bankhoz. Akkor került a bankhoz. És akkor Budapestre költöztek? Budapesten, ő pesti is volt, ő születésileg pesti is volt. És hogyan tudták meg az aranyvonat létezését, hogy indulni fog ez a vonat, és hogy került? Gyakorlatilag, na most ő a Nemzeti Bankban Pesten dolgozott, és onnan lehelyezték először Szegedre, és utána Marosvásárhelyre, és én Marosvásárhelyen születtem, és utána pedig, hát 3 hónapos voltam körülbelül, mikor onnan eljöttünk, de akkor már tudtuk azt, hogy az oroszok jönnek be. És tehát ők elől menekítették a mit tudom én, banki főkönyveket, meg akármiket, apukámék egy teherautón. Anyukámmal először Désre kerültem, az Románia területén van most, és utána Cseszneken találkoztunk, tehát oda vittek bennünket, illetve oda vitték nem csak bennünket, a gyerekeket, akkor már szedték össze a gyerekeket, tehát a családokat, meg hát a banki, ugye, mert Veszprémben volt egy nagy, a vár alatt egy nagy bunker, amiben ott volt az arany, illetve az értékek. Tudták az ön szülei, hogy ezeket az értékeket Igen, fogják vinni? igen. És azt is tudták, hogy hová tart a vonat? Nem, csak annyit tudtak, hogy Ausztriába. Pontosan tudták, hogy mi a szállítmány, tehát az ön édesapja Természetesen, hát apukám elmondása alapján megfogta az aranyrudakat, tehát nem csak ott, hanem utána, amikor kértünk, akkor ott is ők rakták föl, és hozták le az állomásról szánkóval. Tudták azt is, hogy ez az utazás, ez nagyon veszélyes lehet? Igen, tudták, mert ugye előttünk voltak a németek, mögöttünk az oroszok, a kettő között ment, illetve a vonat, az még akkor nem értek oda az oroszok, mikor elindult Fertőbozról, de már bombázás az bőven volt. Ott Fertőbozon, amikor ott voltak, ott milyen körülmények között éltek? A gyerekek egy ilyen első osztályú kocsiba voltak elhelyezve, és a fertőbóziak nagyon segítőkészek voltak, mert elláttak bennünket élelemmel, hogy ezért fizettek-e vagy nem, vagy hogy volt, pontosan nem tudom. És például okáért karácsony volt, és karácsonyfát is ők állítottak a gyerekeknek a vagonba. És a bombázásokról így a szülei meséltek, hogy ezt hogy élték meg? Hát ők nem sokat, nekem van élményem olyan, hogy mai napig például nagyon félek a dörgéstől. Annyira belém ivódott azok a hangok,
az a zaj, a bombázások. Az volt a szerencse, hogy mondjuk közel volt, de mégse annyira, hogy a vagont érte volna. És ilyenkor, mikor bombáztak, ilyenkor elbújtak? Vagy ilyenkor volt valami menedék, amit kerestek? Hát a vagonokban voltunk. Tulajdonképpen ez egy melléksín volt, amin állt a vagon, álltak a vagonok, és hogy hívják, erdő közepén volt. Nem rettegtek attól, hogy esetleg találatot? De igen. Akár innen, akár később ugye Spitálból, hogy volt lehetőségük levelet küldeni haza az itthon? Nem. A következő volt, én 64-ben meghívó levéllel kiutaztam Ausztriába, és egy nagynéném élt kint Bruckba, és ő hozzá utaztam, és a nagybátyám elvitt engem Spitálba. Először olyan furcsán nézett rám, akiknél laktunk, és akkor kiderült, hogy azért, mert ő rengeteg levelet írt, de mi meg nem válaszoltunk. Én meg határozottan emlékszem, hogy apukám nagyon sok levelet írt, amit fel is adott a postán. De Spitálban? Te Spitálba írta az Nem, már Székesfehérváron. Tehát bőven a háború után, mikor hazajöttünk utána. És még egy emlékem van, így 64-ből, 2 éves voltam, 2 és fél, mikor elhoztak onnan. És mikor kiszálltam a kocsiból, mondom a nagybátyámnak, hogy itt minden tiszta fehér volt. Hogy lehet ez? Hát itt zöld van meg. És kiderült, hogy nárciszra emlékeztem, hogy az, ott úgy terem a nárcisz, mintha az ilyen erdei növény, és a tiszta fehér volt ugye a fehér nárcisz. És ez úgy megmaradt mai napig is, előttem van, hogy az ott fehér volt. Amíg kint voltak, akkor ugye levelet nem tudtak küldeni, de semmilyen mód nem volt rá, hogy az itthon lévő szeretteiket informálják? Van egy levelem egy nagynénémtől, írta az apukámnak, de az is cenzurázva van. Mai napig megvan a levelem, azt is felajánlottam önöknek, hogy odaadom. Tehát gyakorlatilag ott látni fogják, hogy cenzúrázták. Mikor mentek ki, akkor saját értékeket, vagy saját holmit vittek magukkal? Igen, volt valamennyi. A tudomásom szerint nem tudom, hogy mi volt pontosan, de arra emlékszem, hogy például ez a kis üvegtál, illetve ez a szobor, ez vissza is jött velünk. És a többi? Tehát nem tudja, hogy ott Nem tudom. Tehát azt, hogy mi volt. Például okáért egyet tudok még, ami konkrétan, az még Marosvásárhelyről, illetve torockói hímzéssel volt egy asztalterítő, meg hozzá ilyen szalvéta, nem szalvéta, hanem ilyen konyharuha, és például az mai napig megvan az egyik. Kintről Spitálból hoztak valamilyen emléket haza magukkal, ami a tudomásom szerint fényképen kívül más nem. De még ami visszakerült, tehát olyat is tudok, hogy fényképek, mert például a nagy mamámnak az esküvői képe megvan 1910-ből, 8-ból, bocsánat, 10-ben apukám született, és 1908-ból, és az mai napig megvan. És az kint járt meg? Biztos, hogy kint volt, igen, velük. Amikor megérkezett Spitálba a vonat, erről meséltek a szülei, hogy milyen fogadtatásban volt részük? Azt tudom, hogy ott nagyon örömmel fogadtak az ott lévő emberek. Ezt tapasztalatból is mondom, mert mikor rehabilitáció megvolt az aranyvonat 2003-ban vagy 2004-ben, és akkor például kint voltunk ott Spitálba, és például olyan örömmel fogadtak bennünket, akik nem is éltek, de úgy
tehát örömmel fogadtak bennünket. Tehát ez később is a Igen. ez egy jó Igen. emlék volt. Összesen mennyi időt töltöttek kint önök? Hát ugye 45. január 25-én ért ki a vonat. Én például az utolsó szállítmánnyal jöttem a szüleimmel, 46. októberébe. Kint miből állt egy nap? Volt valamilyen napi rutinjuk? Én azt tudom, hogy ott valami ebédet kaptak, akik nem így családnál voltak elhelyezve, mert ugye apukám vagy anyukám az főzött, mert mivel egy családnál voltunk, és az apukám pedig a bankosoknak a ruháit javította, illetve csinálta. Mivel szabó volt Igen, szabó volt a szakmája, igen. Akkor a kinti, tehát a spitálban élő emberek, ők kedvesek, segítőkészek voltak? Nagyon kedvesek voltak, igen. Nagyon segítőkészek voltak mindenben. Ezt mondom tapasztalatból is tudom, mikor ez a rehabilitáció után, akkor a Kümmel szervezett egy utazást, és akkor például találkoztam olyanokkal, akik akkor kint voltak, illetve elkerültek Magyarországról magyarokkal is, meg találkoztam ott kint olyanokkal, akik éltek abban az időben, és emlékeztek ránk, és nagyon-nagyon szeretettel, örömmel fogadtak bennünket. Akkor úgy érzi, hogy befogadták. Igen, egyfajta otthonra lehettek kint köztük. Igen. De azért éreztek erős honvágyat? Erre azt tudom mondani, hogy nekünk megvolt Argentínába a vonatjegyünk, illetve a hajójegy, és azt mondta apukám, hogy én magyar vagyok, én haza akarok menni. Én nem akarok elmenni innen. Van bármilyen ilyen családi emlékük erről, valami különleges történet? Igen, van. Hát Spitálról nem sok történetem van úgy, amire emlékszem, hogy hát durván 30 éves koromig se a zöldbabot, se a zöldborsót én nem ettem meg. Ott kint úgy terem a zöldbab, hogy ilyen nagyon magas karóra van felfutva. És anyukám keresett, és nem talált, hát 2 éves voltam körülbelül, és nem talált sehol, és megtalált egy ilyen bab alatt, és ettem a nyers babot. És estére 40 fokos lázam volt, amit hát ugye abban az időben az amerikaiaktól kért segítséget, és ők hoztak valami orvost, és azt mondta, ha megérem a reggelt, akkor életben maradok. De a baba és ezután nem volt kedvenc. Nem ettem meg a zöldbabot, a zöldborsót azt megettem, de nyersen. Olyanról van valami emlék, vagy meséltek a szülei, hogy az mondjuk valaki ott hősiesen viselkedett az MNB-s Igen, közül. Volt egy koronaőr, aki nagyon, hogy mondjam, tehát borzalmasan magáénak érezte az aranyat például, meg ezeket az éjjel-nappal gyakorlatilag ott védte, hát ami nem is az ő tulajdona volt, hősiesen védte. A szülei, vagy hogy így valóban mindannyian, akik ott voltak, hogy érezték ennek a súlyát, hogy mennyire fontos az, hogy az aranytartalék ne kerüljön se az oroszok, se a németek kezére. Igen. Ezt határozottan tudom apukámtól, hogy ő például nagyon ő is, hogy mondjam, annyira azon volt, hogy visszakerüljön, vagy illetve ne kerüljön idegen kézbe. Hogyan álltak ahhoz, hogy esetleg sokáig kell kint maradjunk? Mert ha jól tudom, akkor nem tudták pontosan, hogy ez a ideig fog. Gyakorlatilag apukám még nagyon jól beilleszkedtek ott, illetve tudomásom szerint a többi család is. Nagyon jól beilleszkedett ott, tehát hogy mondjam, hozzá voltak szokva ahhoz, hogy hát ez van, és ott kell élni. Tehát ami nem tudunk változtatni, azt
kénytelen az ember megszokni. Mikor döntötték el, hogy végül hazajönnek, és nem mennek külföldre? Azt tudom, hogy az utolsó transporttal jöttünk haza, akik nagyon kevesen voltunk már akkor kint, mert rengetegen elmentek ugye külföldre, Argentínába főleg, és meg hát, hogy hányan jöttünk haza, nem tudom pontosan megmondani, tehát azt arra nem emlékszem így. És milyen volt az út hazafelé? Volt valami különösebb esemény, vagy? Nem, tudomásom szerint semmi. Mi történt, miután visszatértek? Hát mikor visszatértünk, pontosan nem tudom, hogy hová mentünk először, de azt tudom, hogy apukám a 40 Székesfehérvárra került a bankba, és ott volt egy ilyen kis lakás bent a bankba, ahol laktunk 48-ig, és akkor bélistázták apukámat, és akkor költöztünk el, mellette volt egy 3 emeletes épület, ami a banki dolgozóknak épült valamikor, és ott cseréltünk, ott a házmesteri lakással, és anyukám lett ott a házfelügyelő, és apukám meg elhelyezkedett akkori, most Volánnak hívják, de akkor Máva útnak hívták, egy kalauznak, ott helyezkedett el. Mikor hazajöttek, akkor tudták, hogy mit vállalnak? Tehát tudták a szülei, hogy ilyen nem kívánatos személyek lesznek a rendszerben? Nem. Tehát nem voltak felkészülve arra, amit egyáltalán nem voltunk felkészülve. Nekem van egy nagyon szomorú emlékem erről, hogy 48-ban Fehérvárról apukámat behívták a Nemzeti Bankba, itt Pestre, és akkor én is jöttem vele, és jöttünk ki a bankból, és borzalmasan el volt apukám keseredve, és szomorú volt nagyon. És akkor találkozott egy ismerőssel, és azt kérdezi tőle, hogy Józsikám, mi bajod van? Azt mondja, hogy kirúgtak. Azt mondja, hogy kirúgtak. Hát nincs piros könyvem, és kirúgtak a bankból. A rokonok hogyan viszonyultak önökhöz? Nagyon jól viszonyultak, úgy, mind tudomásom szerint, tehát az egyik nagynéném az Sopronban lakott, és utána Fehérvárról 57-ben akkor Sopronba költöztünk, és ő szerezte ott a házat nekünk. Az édesanyját, mert ezt mesélte, hogy ugye édesapját érte hátránya miatt, hogy az édesanyját érte esetleg hátránya hát ő nem dolgozott, háztartásbeli volt, illetve ott Fehérváron akkor ő lett a házfelügyelő ott a házba. És akkor apukám, mondom, a Máva útnál dolgozott, és hogy hívják, utána pedig, mikor Sopronba költöztünk, akkor én ott jártam már gimibe, és mikor Sopronba költöztünk, akkor volt egy ilyen háziipari szövetkezet a Varra, és oda ment el dolgozni anyukám is, és apukám is, mint szabó dolgozott. De akkor arról nincs emlék, hogy valamilyen hátrányos megkülönböztetés hát, volna? Nem, tudomásom szerint nincs. És önt esetleg az iskolában, a továbbtanulásában, vagy bármiben hátráltatták? Hát igen, mert például szerettem volna egyetemre menni, és az igazgatónő Sopronban, a gimnáziumban az megmondta, hogy ne is próbálkozzam, mert nyugatos voltam. Milyen érzések vannak önben így ezzel kapcsolatban? Nagyon rossz. Hozzá kell tennem, ez mondjuk későbbi emlékem, az 56-ot keményen értem át Fehérváron. Tehát ott
mikor egy kis utcában laktunk, a Nemzeti Bank háta mögött volt egy kis utca, és egy családnál laktunk albéletben, vagyis hát külön lakásunk volt úgy, és egy elalakú épület volt, az utcára nézett az ablak, és hátul volt a konyha, illetve mellett a fürdőszoba, és apukám ment ki a disznókat etetni, és ott volt a feje fölött a sortűz. Miközben kint volt. Igen. Emiatt a fogadtatás miatt, meg ahogy bántak, aztán később így a családjával nem bánták meg, hogy hazajöttek, nem? De igen. Igen? De igen. De apukám állított mindig, és az volt benne is, ezt nevelte belém is, hogy én magyar vagyok, és ide tartozom. És mégis volt egy megbánás. Igen, igen. És Szász Attila Arany vonatról szóló filmjét látta? Természetesen igen. Van esetleg bármilyen más egyéb történet, érdekesség, ami még így önben van, és így megosztaná ezzel a témával kapcsolatban? Hát mondjuk annyi talán, hogy nem tudom, erről van-e értekezésük, hogy például mikor kértünk a vonattal, akkor ilyen, hát ha azt mondom, hogy méteres hó, akkor még kicsit is mondok, és a banki dolgozók ezt a 33 tonna aranyat, illetve a többi dolgot, azt szánkóval húzták le maga, ahol elhelyezték ott a kolostornak a pincéjébe, és hát nem kis út volt. Jó pár kilométerre volt az állomás, így a hegyoldalba. Én voltam fönt ott az állomáson is, tehát láttam, és utána egy alagút volt a hegybe. És oda vitték be. Igen, és ott húzták le a szánkóval, kis szánkóval, tehát nem nagyjal, kis szánkókkal az aranyat, illetve az értékeket. Milyen, vagy erről esetleg meséltek a szülei, hogy ugye a németek megpróbálták rátenni a kezüket. És van erről bármilyen konkrét emlék vagy történet, ami nem tudok. Azt tudom, hogy volt ott a németek nem voltak ott helyileg, de az amerikaiak nagyon védték, tehát őket kérték meg, hogy vigyázzanak ránk, illetve az aranyra. Milyen érzés az, hogy egy ilyen legendának a részese ön és a családja? Hát én gyakorlatilag úgy megszoktam már, hogy csak mindig az volt egy nagyon nagy fájópontom, hogy ugye se tovább tanulni gimi után nem tudtam, tehát éltem a magam életét, de hogy mondjam, nehéz volt mindig arra visszagondolni, hogy azért, mert én csecsemőként kikerültem külföldre, és ezért nem mehettem egyetemre. Erről esetleg, amiről a Szász Attila filmje is szólt, erről a levélről, amit Tarnay Frigyes vitt az amerikaiaknak, hogy erről esetleg meséltek a szülei? Nem. Erről nem tudok. Rendben. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen.